Új évad kezdődik a Szegedi Nemzeti Színházban, de mielőtt erre rátérnénk, egy kicsit nézzünk vissza erre az évadra, hiszen ez a te életedben is, mint főigazgató, egy eléggé jelentős évad volt. Hogyan tekint vissza a főigazgató Barnák László erre az időszakra, erre az első évre? Hát több szempontból is nagyon izgalmas volt. Egy felül nyilván azért, mert az elmúlt évad elején vettem át a főigazgatói státuszt, másrészt 135 éves az intézmény, és a városnak is nagyon sok ünnepe volt, 140 éve volt a Nagyárvíz, 300 éve lett királyi város Szeged, tehát ezekhez az alkalmakhoz mérten is egy kihívás volt abban gondolkodni, hogy milyen évadot állítsunk össze. A fő szempont az volt, hogy a nézőszámot növeljük, a színház presztízsét megemelve, és a szakmai figyelmet is nagyobb fokozatúra tudjuk állítani. Ennek egyfajta bizonyítéka tulajdonképpen az, hogy a Városmajori Színházi Szemlére meghívták a Tóthék című előadásunkat. Ezen a szemlén a Szegedi Nemzeti Színház a korábbi években még nem vett részt. Ráadásul a Tóthék egy olyan előadás, amit Bezerédi Zoltán rendezett, ugye, amit 32-szer szinte teltházak előtt játszottunk, és hál' Istennek ez a fajta teltházas jelző ez több előadásra is ráaggatható az idei évadban. Többek között a Virágot Algernonnak volt olyan produkció, ami a premier másnapján már ott elkelt az összes jegy a többi előadásra. Ugyanezzel a problémával küzdködnek a nézőink, hogy nehezen jutnak be a Függönyfel című darabunkra, vagy a Valahol Európában című musicalre. Tehát az idei évad összeállításának úgy tűnik, hogy sikeres volt az a metódusa, amely az értékek megőrzéséről és az élmények növeléséről szólt, és ugyanezt a tendenciát próbáljuk a következő évadban is követni. Idén is 14 bérletes bemutatónk volt, és ugyanezt a számot tartjuk a jövőben is, és ugyanúgy 3 opera bemutatóval, 2 gyerekdarabbal, 2 kortárs balett előadással készülünk. A musical helyébe most egy operett lép, Mágnás Miska a címe, amit azt gondolom, hogy nem kell bemutatni az operett rajongóknak, hiszen egy nagyon nagy sikerű műről van szó, aminek a rendezője Peller Károly, aki országosan ismert és elismert operett színész. De az operáknál is, és a kortárs balett előadásainál is, hát ugye, ahogy korábban is Juranics Tamás koreografálja és rendezi, ahogyan az idén a Krédót is, úgy jövőre a gyerekeknek szánt meseelőadást, a Hamupipőkét, valamint a felnőtteknek szánt Coppelia című meséből születő felnőtt mese előadást. Az operák tekintetében is lesznek különlegességeink. Az első opera bemutatónk Puccini darabja, a Gianniski és a gyilkos, két egyfelvonásosként. Ennek a rendezője Göttinger Pál, és lesz egy opera beavató programunk is Toronykői Attila rendezésében, aki nagy sikerű operákat állított már színpadra itt a Szegedi Nemzeti Színházban. Ez Mozart Così fan tutte című előadása, amely az ifjúsági közönséget, vagy a középkorúakat is szeretnénk megcélozni. Hát az egy nagyon fontos szempont az én számomra, hogy az opera közönség bázisát is tudjuk növelni a következő években. Ehhez kapcsolódik például az a szerintem elég nagy domás, hogy Wagner Tannhäuserét bemutatjuk a Szegedi Nemzeti Színház második fél évében, aminek a rendezője az Oscar-díjas Szabó István. Emellett persze prózai előadásokkal is készülünk, nagyon sok műfajban lesz, természetesen vígjáték, lesznek kortárs bemutatóink, például Mohács István írja át a Szent Johanna történetet, és az előadás rendezője Mohácsi János, aki számos díjjal tért haza az Országos Színházi Fesztiválról is, vagy a Színi Kritikusok díját adójáról is, tehát egy nagyon elismert szerzőpárosról, rendezőről és testvéréről van szó. Mellettük lesz szintén időben egyébként, csak a Nagy Színházban egy másik szerzőpáros, Fábián Péter és Benkó Bence, akik egy fiatal csapatot, a K2-t vezetik. Ők fogják átírni, vagy színpadra újraírni Fazekas Mihály Ludas Matyiát. Ez lesz a második gyerekdarabunk a Hamupipőke mellett. De Horgas Ádám főrendezőnk is 2 darabbal készül, ahogyan az idején is. Ő indítja a Kis Színházban az előadások sorát, April D'Angelis Színházi Bestiák című nagyon izgalmas művével, ami az első színésznők hányatatott sorsáról szól, hiszen néhány évszázaddal korábbra kalauzol minket vissza, és ugyanúgy egy klasszikus irodalmi alkotáshoz nyúl majd Horgas Ádám, George Orwell 1984 című regényéből, az Orwell örökösök által ő a második, aki a világon megkapta a színpadi adaptáció jogát, tehát egy nagyon izgalmas bemutatóra számíthatunk, amit Magyarországon még egyáltalán nem láttak, de hát Európa szerte is, vagy akár a világviszonylatban is egy nagyon különleges bemutatónak ígérkezik. Emellett lesz persze ifjúsági vagy családi előadásunk is, az Időfutár, amely nagy sikerrel fut már
egy budapesti színházban is, egy nagyon ismert regény sorozatról van szó. Ennek a színpadi adaptációját én fogom rendezni, ezzel térek vissza a rendezéshez. A következő évadban azért tartottam ezt nagyon fontosnak, mert a célcsoport kapcsolódik a mi színházpedagógiai programunkhoz, amit szintén a következő évadban tovább fogunk vinni. Emellett, amiről még eddig nem beszéltem, az egy olyan koprodukciós együttműködés, amelyet a Szegedi Nemzeti Színház az Újvidéki Színházzal karöltve hoz létre, méghozzá Pintér Béla Parasztopera című darabját állítjuk színpadra, egy Marosvásárhelyen dolgozó rendező, Keresztes Attila rendezésében, aki nem ismeretlen a szegedi közönségnek, hiszen nagyon nagy sikerű előadásokat hozott létre ő itt az elmúlt 10 év során. Ami még hátra van, az az Illatszertár című vígjáték Starenki Pál rendezésében, egy igazi békabeli hangulatú patikában játszódik a történet, ahol a szerelem, a megcsalás, a munkahelyen belüli intrika a főszereplő, de egy igazi romantikus komédiára számíthatnak a nézői majd. Ugye említettünk egy pár darabot, ami teltházzal megy, és nagyon sikeres. Ezeket, vagy akár más idei, ebben az évadban látott darabot láthatunk-e a következőben? Még nem ért véget az évad, úgyhogy én megvárnám azzal az évadzárót, hogy megnézzük, hogy milyen eredményekkel tudtunk az idén dolgozni, és az évadzáron, illetve majd az évadnyitó alkalmával ismertetni fogjuk azokat a műveket is, amelyek tovább mennek a következő évadban. Nyilván nem szeretnénk azoknak a nézőinknek a kezét elengedni, akik nem jutottak be idén ezekre az előadásokra, de ezzel szeretnénk megvárni még az évad végét. Egy picit térjünk még rá a színház pedagógiára, hiszen ez, mint ahogyan említetted, folytatódik a következőkben, és igaz, hogy nem ért még véget az évad, de eddig mennyire jött be az a próbálkozás, azok a tervek ebben a tanévben, hiszen most a tanévnek gyakorlatilag lassan vége van. Igen, ugyanakkor vannak még olyan színházpedagógiai programjaink, például az egyik drámacsoportos tagjainknak az előadása, amelyet a Szegedi Tudományegyetem drámapályázaton nyertes művéből hoztak létre. Ez még hátra van az idei évadban, de az látszik, hogy a nézőtereinken több a diák, több az ifjúsági célcsoportból kikerülő néző, és ez is volt a legfőbb célja annak, hogy ezt a színházpedagógiai programot mi elindítottuk. Akár a háromlépcsős programot tekintjük, tehát hogy a színházpedagógusunk Állai Ákos elment középiskolákba, ahova meghívták, ott előzetesen beszélgetett a diákokkal azokról az előadásokról, amelyek a középiskolás és általános iskolás felső tagozatosok bérleteiben szerepeltek, ilyen volt a Szent Ivánéi Álom, a Valahol Európában a Tóték, vagy éppen a Gyilkos. Majd az előadás megnézése után egy feldolgozó óra keretében megvitatták a látottakat, és az, hogy ennyire utána mentünk a diákoknak, az, hogy új bérleteket hirdettünk meg nekik, az, hogy fiatalosabb, lendületesebb online kommunikációval képviseljük a színházat. Én azt gondolom, hogy látványos eredményeket hozott, és sokkal több fiatalt és diákot tudtunk így elérni az idei évadban, és ezt a munkát szeretnénk folytatni, ahogyan az osztálytermi előadásainkat is szeretnénk tovább vinni, amelyekből készült általános iskolás közönségnek is, és a középiskolások számára is előadás.